sajnos ez a magyar bajnokság, és bizonyítja azt, hogy mennyire gyenge lábokon áll itt a középmezőny, vagyis egyáltalán nincs középmezőny, és ezért van az, hogy lényegében a döntőkben hát juniorkorú versenyzők többségében bekerültek, és hát itt az elkövetkező években nagyon komoly átszervezést és munkát igényel az, hogy valahogy megteremtsük azt a középmezőnyt, ami valamikor 20 évvel ezelőtt volt. De van egy-két versenyző, aki kimondottan érdekes számomra. Tehát most a női párbajtőben a Szalai Gyöngyit nézem, hogy vív. Van még egy-két versenyző, akivel éppen Kulcsár Krisztiánnal beszélgettem, hogy gyönyörűen kikerekedett. Úgyhogy hát holnap a bajnokság után ülök le vele a jövőről, és hát egyáltalán az EB felkészülésről beszél, hogy vállalja, de hát ennek feltételei lesznek. Ez a fegyver nem hozta igazán az első nagy meglepetést, miután a világ és Európa bajnok Imre Géza rögtön búcsúzott a 32-es táblán. Őt követte a szemben látható Kulcsár Krisztián, akit klubtársa Boczkó Gábor búcsúztatott. A Honvéd LNX versenyzőjéből valóban hiányzott a régi tűz, bár ezt ő maga is érezte. Tisztes helytállás volt a cél, mint mindig, de igazából főleg most ennek a mondjuk várakozáson alul teljesítménynek a következtében inkább a csapatra helyeződik a hangsúly. Lehet még motiválni téged? Hát lehet, most per pillanat egy kicsit nehéz, megmondom őszintén, bár lesz az Európa-bajnokság a nyáron, ami azért természetesen egy motiváció, de hát az igazi érzésnek majd igazság szerint a jövő év elején kell felerősödni, úgyhogy addigra úgy formába hozom magam, kicsit lefogyok, elkezdek majd futni, erősíteni, és akkor megint élesben nyomjuk a világbajnokságra. Hát most nehéz, megmondom őszintén. Nagy meglepetés volt viszont Szellő István főtáblára kerülése. Én abszolút edzetlen vagyok, megmondom őszintén, mert 2 éve nem vívtam, most az idén elindultunk a vidékbajnokságon, a csapatban 4-ek lettünk. Ez a volt Honvéd, most az Eger színeiben indulunk. És hát tegnap beküzdöttem magam, mind a 32 közül, rögtön a Kolczonai Ernővel kezdek, úgyhogy nem tudom milyen sikereim lesznek, mi klubtársak voltunk 100 évig, és nagyon jó barátok vagyunk, nem meglátjuk. Nos, a barátság természetesen megmaradt a páston kívül, de nem itt verseny közben. Az örök ifjú Kolczonai 15-9-re most is nyert. 7 találatig még szoros volt a mérkőzés, ám az RTL-es kolléga így is elégedett. Az elején tapogatóztunk, egy kicsit megnéztem, hogy mennyit tud, még mennyi marad benne, és utána megpörgettem a közepét, hogy elfáradjon, a vége az már ennyi volt. Mi maradt meg benned? Hát 9 találat 15-ből. Nem, az az igazság, hogy szóval én az előző napot végigvívtam, ő nem. Tehát én baromi fáradt vagyok, különösen edzés nélkül. 5 találatnál még lett volna esélyem, vagy 10-nél, de 15 ez már nekem sok. Itt látható egy pillanatra a küzdelmektől már búcsúzó Imre Géza és az új divatot teremtő Fekete Attila, akinek kopaszra borotvált veje szerencsét hozott, hisz a 4 közéjutásért szoros csatában 15-12-re győzött a fiatal horvát ellen, majd Komlósin is túljutva került a döntőbe. Az egyéni küzdelmek egyik legszebb asszóját hozta a szemben látható Kovács Iván és Boczkó Gábor csatája. Igaz, Kovács 3 éve nem tudja legyőzni Körösi László tanítványát. A Honvéd LNX versenyzője most is végigvezetett, Kovács azonban 13-nál utolérte. A befejezés azonban Boczkónak sikerült, és öröme is határtalan. 12-8-ra vezettem, és már föl tudott jönni 12-12-re. Kicsit leblokkoltam, kicsit elfáradtam, de a végén tudtam újítani, és így tudtam nyerni. Mint ahogy a csatakiáltás már tőled megszokott módon megint valami hatalmas erővel tört elő. Igen, hát iszonyú nagy küzdelem megy végig bennem ilyenkor, hát el nem tudom mondani, csak a negyedét mutatom ki. De hát igen, az Ivánt megverni bárhol, bármikor egy iszonyú nagy élmény, és hát ezt, hogy az emberből kijön, ez mégis normális, mert a világ egyik legjobb vívóját, a világon listán, nem tudom, azt mondani, elő van 5.-6. környékén. Kijutott egy olyan kvalifikációs rendszeren, kijutott úgy az olimpiára, hát hogy én le a kalap előtt, és őt megverni azért az elég nagy fegyvert, én úgy gondolom. Gábor nagyon jó vívott, tetejében én a végén elég rutintalan módon rossz akciót csináltam. Nagy nehezen fölhoztam egy elég nagy hátrány 12-8-ról 13-13-ra, utána csináltam egy rossz akciót, 13-12 oda, azzal már lehetett tudni, hogy sanszos, hogy ő fog nyerni. Utoljára
3 éve vertem meg a magyar bajnokságon pont az első helyére, azóta nem vertem meg, azóta vívtunk olyan 3-4-szer versenyen, és nem sikerült megvernem. Hát most egyre neki áll a győzelem, de most ebből az asztalban már rájöttem egy-két turpisságra, úgyhogy most már legközelebb valószínűleg én fogok nyerni. Mire jöttél rá? Mire jöttem rá? Hát ez ilyen szakmai dolog, tulajdonképpen le kell nyomnom teljesen a pást végére, hogy ne tudja kinyitni a távolságot, és ott meg tudom fogni úgy, mert végülis az ő előnye abból adódik, hogy jóval hosszabb, mint én, és ahhoz képest elég mozgékony, és hiába támadom meg, hát ki kell nyújtanom egyszer a kezemet, és ő azt mindig eltalálja, úgyhogy kinyitja a távolságot, és meg tudja szúrni a kezemet. És le kell nyomnom a pást végére, nem tudja hátra lépni, és ott meg tudom támadni, úgyhogy esetleg legalább egy lámpa lesz, vagy pedig legalább egy együttes találat. A jobb oldalon látható Boczkó jó formáját a döntőben is megőrizte. Igaz, kellett ehhez Fekete Attila is, aki nem igazán bízott abban, hogy tavalyi bajnoki címét megvédi. Mint ahogyan a döntő előtt elmondta, a mumusai közé tartozik a kétszeres junior világbajnok. Most azonban ellenállhatatlan volt, és 15-10-re verte Nedeczky László versenyzőjét ebben a döntőben. Csalódni nem csalódtam, mert már végeredményt tudtam már az asszó előtt is, úgyhogy le se kellett volna vinni. Miért? Sajnos a Boczkó Gábort nem lehet megverni itthon, vagy itthon se, nekünk főleg, hát nem, ahogy láttam, az Iván véleményét is tudom ebben tolmácsolni, meg az enyémet is, ezt nem tudunk nem érezzük, nem jobb nálunk, ezt kell mondjam. Hú, nagyon örülök, elfáradtam. Az első 3 percet szerintem nagyon meghúztuk, nagyon nagy taktikai csata volt. Azt hiszem, hogy az Attila úgy döntött, hogy nem is tudom, hogy volt 9-8-nál, hogy fölteszi egy lapra az egészet. És ez volt a szerencsém, és sikerült ezt kihasználnom. Szóval a magyar bajnokságon jól szoktam vívni.